Uram, jó napot kívánok! Ez itt a beszélgető műsor, tudja, amit a nagyik szoktak nézni. Kérem, álljon fel a kukára a beszélgetés során. Ön maga szerint, ön miatt, maga, az ön véleménye szerint, szerintem, maga szerint a háromszög mennyire jó kocka? Hát nem igazán jó, főleg azért, mert a háromszögnek csak 3 ízlelhető oldala van. De viszont a egyéb formátumoknak van több is. És ezért különbözik a háromszög meg a 4 hónaj. Igen, és a négyszög mennyire jó háromszög? Egyáltalán nem jó, mert túlságosan jó. A szögei mennyire finomak? Tisztán olyan, mint a vaj. Egy kicsit sajtos, krémes, olvadt, de legfőképpen, amit a legjobban szeretek, Univer majonéz! Rendben van, uram. És mi a véleménye a Dávid formáról? A Dávid forma olyan különleges és ocsmány egyszerre, hogy attól hányni tudnék. Szerencsére viszont a vietnámi háborúban elvesztettem a hányókészségem. Ó, igen. Ez olyan szomorú dolog. Egy perc néma csendet kérek. Hát a sajnálatos módon ezt nem vállalom be. Akkor majd én. A rohadt életben. És már mehet tovább a műsor. A kör, mint forma, mennyire szar deltoid mostanában? Az ő körülményei szerint. Nem annyira nagyon szar, mint amennyire lefokozták azok a kis köcsögök ott fent az égben. Bizony hozzátok beszélni fehér pamacsok. Uram, én adok magának egy különleges formát, és csak azt szemmel ízlelje meg. Pillanat. De csukott szemmel ám. Mi a véleményed? Ez egy kicsit kör alakú, de valójában szabálytalan, mert itt van egy kibúvás. Jó, rendben. Akkor most nézzük meg, vagy a picsába is nem tudom megnézni, hogy milyen fényes. De meg tudom szagolni. Ez mint a hóból. De ez nem biztos. Ez csak egy Köszönöm, hogy ennek nincsen sarka, csak ez a kinövés. Tudod, hát akkor ezt hiszem meg. Hát ez valami ritka szar, de tényleg olyan darabos még minden fasság. Jó, rendben. Akkor tehát akkor most kinyitom a szemet és megtudom, hogy mi ez. De! Allergiás vagy rá? Ez lehetetlen, mert én nem vagyok a deltoidokra, meg a nem deltoidokra, az sem allergiás. Igen, uram, igen. Kérem, szálljon le a kukáról, és dobjál olyan messzire, amennyire csak bírom, mert ez fosszín. Én nem bírom a szín, én büfögnem kell tőle. Nos, ez egy kuka. Szóval ez gól. Ó, a szaga olyan volt. Rendben, akkor most ízleljük meg. Hát egész jó íze, olyan mi anyag, de tényleg. Jó, rendben. Akkor most pedig jön a legjobb része. La. Jó, ezzel is meg vagyunk meg a többivel. Akkor tehát most ezt nem ajánlom senkinek, mert egyébként rossz a szaga. Jó, akkor most eldobom, mint ahogy kérte az apukám ember. Nos, még több kérdés? Semmi.